Szevasztok, üdvözlök mindenkit! A mai nap para erdős felvételeket fogunk nézegetni, mivel annyiszor hangsúlyozom, hogy én félek az erdőktől, hogy muszáj egy kifejezetten erdőkről szóló videót nézzek. Nem jók az erdők, valljuk be, sötét van, sok a fa, bármi el tud bújni a fák között, meg tud lepni, állatok élnek ott, ilyen nagyon para állatok, meg minden ott él. Nem jók, de nézzük, miért nem jók. Van hozzá magyar felirat is egyébként, ilyen nagyon AI-os, tehát nem a legjobb fordítás lesz, de lesz hozzá. A YouTuber named Jason uploaded a video to his channel, Abbey Mountain Trekkers, in which he Igen. recorded footage of his solo overnight trip to the mountains. His Hegyi channel is út. dedicated to Miért all mész things olyan outdoors, helyekre? in which Jason frequently uploads videos of his adventures hiking, camping, and surviving in the woods. Remélem mindenki This tud gyorsan particular olvasni, mert nagyon video, gyorsan megy a his hike up szöveg. to the mountain is pretty uneventful, and as soon as he arrives at the campsite, Jason begins setting up his tent and Az shows his igen. viewers how he starts a Na, ő egy kemény ember, őt tisztelem, komoly sátrakat épít. Az igen. Mi kell ekkora sátor? Nem elég csak aludni benne? Itt is akar élni, vagy egy hétig, fire vagy as mi the van? sun begins to set. As he waits for the day to end, he tries his luck at spoon carving, and this is when he reports hearing a strange sound coming Aha, from the furcsa top of hang, the mehet is a hang a mountains. videóra, de He writes it maxon off van. as a bird or some other small animal and Na hallgassuk, continues milyen setting up hang for the lesz. night. At about 9 o'clock, he turns his Nem camera tudjuk off to meg. go to bed, but less than an hour later, he wakes up to a strange sound that he says he's never heard before in his life. Na, de hadd halljuk a Mentions it hangot sounded is. like some Mi sort is? of guttural animal call, but because it came Öblös from pretty far away, he állatkiáltás. couldn't identify what it was. Na, I'm still rattled. na hallgassuk. Never heard anything like that in my life. It sounded like a mix between almost like a pig, Olyan, mint egy malac. some kind of, Nem hallok I'm semmit. not even, I hate to even say it, but a pig, an ape, and the calls almost sounded like how the velociraptors. Olyan hangokat hallott, mint egy velociraptor lenne az erdőben. Hát figyelj barát, megnyugtatlak, olyan valószínűleg nincs. Tehát legfeljebb egy majom az, amit hallhat, de hát mindjárt meghalljuk, gondolom, hogy Miszt is hall. Each other on Jurassic Park. I've never heard anything like that in my life. Azt nem fogjuk megtudni, milyen hangot hall. Still shaken after the Jaj, rude de awakening, he hangos. tries to go back to bed, but just a few hours later at around 1 a.m. he wakes up again to what he describes as the sound of something or someone circling his tent. Mi van? Valaki körbe veszi őt? Whatever it is, it's close. Bármi is, az itt van közel. Kúha! Kajak olyan, mint a sétálna valaki körülötte, aki sátra körül. Hear that? Hallom, igen, barát. Whatever it is, it sounds like Úgy nagyon belennék szarba, hát én nem mernék így kinézni a sátorból. Mi van, hogy valami tényleg valami majom, vagy nem tudom milyen állat van ott. my camp. Went around my perimeter. De sötét van. If you look closely at the bottom left-hand corner of the screen, you can see the reflection of what appears to be 1 or 2 sets of eyes as he pans Mi his van? flashlight over them. Két? Although Nehogy már erre kajak azt mondta, hogy szempárok. Ez látszik, hogy tükröződés. there are many animals with eyes that reflect light at night, based on the fiery Az nem white egy color of the szempár. reflection, it's very likely Miért kell that Jason bemesélni? observed, Ja nem. considering that it was around Nem arra mondja, hogy szempár, ugye? Mire mondja, hogy szempár? Nem látok más szempárt. Jó, hát nem tudtuk meg, hogy milyen hangokat hall és mit lát, de maga a tudat, hogy Csúri elment sátrazni, és hangokat hallott, ilyen nagyon furcsákat, aztán később pedig sétálást a sátra körül, az nem a legmegnyugtatóbb dolog. Hát nem tudom, bármilyen állat lehet, hogy valami farkas, lehet, hogy valami, mit tudom, egy kóborkutya, lehet, hogy egy róka, nem tudom, mi kelhetnek az erdőbe, ami hát ilyen visító hangot ad ki, de ez bármi lehet, nem hiszem, hogy egy ember, vagy He woke up the bármi next para dolog morning, he lett volna. recorded another update for his viewers, but he never mentioned the eyes that his camera had captured the night before. So De milyen szempár? Én nem látok semmilyen szempárt. Erre mondja azt a csávó, hogy szempár. Hát de nézd már meg. although there are many animals with eyes that reflect light at night, based on the fiery white color of Nem, the az reflective nem eyes, as szempár. he De várjál, én vagyok a vak, nem látok. Most megnézem a másik monitoron is, hogy itt van-e esetleg valami szempár. Nem, ninch semmilyen szempár. Az egy kicseszett visszaverődés. Hát még kell kamuszni. Na nézzük, itt egy másik úriember. Australia, after his friend told him about an unsettling experience he had in that cave and dared him to spend the night there alone. Be fog menni egy Matt's barlangba channel was a bit egyedül. more extreme than other outdoor exploration Hát akkor nem channels, so his teljesen videos izé. often feature him leaving civilization behind and going to remote Nem egy erdős locations for videó days, lesz. living only off the Nem fish egy he catches and the barlangos, azok animals se he jók. hunts.
Előző videóban azt is mondtam, hogy nem szeretem a barlangos videókat se. 4 órát mászott, hogy megtalálja a barlangot. Úristen. Nem menj már be ilyenekbe, ember, hát hülye vagy? Mi? At one point in the video, he mentions he feels like he's being watched, and things get a little more disturbing at around 11 Oké, szóval áldozatokat fog hallani a barlangba, és azt fogja érezni, mint ha valaki figyelné őt. That is beautiful. Baked beans Azt, amilyen in a figyel. haunted cave. Oh my god. Mi van? That was the sound. Mi volt? Milyen hang? That is the sound. Did you hear that? Nem. Look at my arms. I got full Kirázta a hideg. goosebumps. It's the chains moving when I climb down the ladder. Tehát, ugye ő lemászott egy ilyen lánc létrán, és elvileg azt a hangot hallotta, mintha valaki szintén lemászna azon a lánc létrán. Nem lehet, hogy csak egy ember. De az a lényeg, hogy ez a csávó már volt itt egyszer. És akkor is paradolgokat észlelt, és idejött még egyszer, és most látjuk ezt a második alkalmat. It's a big, heavy, thick chain. Igen, láttuk, hogy milyen ez a Wind létre. can't move that. Ami nem tud magától megmozdulni, akkor azt valaki megmozdította magyarul. Azért akkora létrát nem mozdít meg egy szél. Tehát ott valaki van. Nagyon de Csávó az tök boldogan mutatta, hogy jó, de kirázott a hideg izé. Nagyon boldogan mesélte, hogy itt most mennyire kirázott a hideg. Az közben valaki más is van rajta kívül ebbe a barlangba, úgy néz ki. Vagy valami más is. Nem lehet széllel mozgatni azt a szelet. Azért itt már beszarnék. Úristen, most engem is ráz a hideg. You must have heard that just then. Minden kussolsz, próbálok pofálat, amúgy itt nem tudom miért beszél. Éneket hallanék, kussolnék. Elhiszem, hogy libapőrös vagy, én is az vagyok. Na, menjünk, nézzük meg, mi van ott közösen. Okay, I've got my backpack back on, and I'm booting on out of here. I just heard a sound. It's not normal. It's definitely not a normal sound, and I'm scared. I'm not Milyen gonna hangot lie. hallott? It's probably about 2 hours, 2.5 hours after I checked in with you guys, so it would be around 2 o'clock, 1 o'clock in the morning. Ó, szóval azóta egy másik fajta hangot is hallott a láncon kívül. Szóval 2 óra eltelt, azután ő felkapta a táskáját, és most újra bejelentkezett, mert hallott valami furcsa hangot. And that sound was not normal. Nem volt normális, de milyen hangot hallott? I'm getting out of here. Itt ez a bizonyos létre, hát igen, ez végig fémből van, meg láncokból, ezt nem mozgatja csak úgy meg a szél. Elvileg Matt, vagy nem tudom mi is volt már a neve pontosan, emberi hangokat hallott, ilyen sziszegés, meg ilyen, hát emberi hangok, mint amikor lélekszel. Szóval ilyen hangokat hallott elvileg a csávó, és ezután döntött úgy, hogy neki elég volt. Ő köszönjük szépen, ő hazamegy. Hát most mi van abból, hogy ott lent volt más ember is? Vagy nem kéne lent lennie? Mondjuk ki az, aki rajta kívül bemenne egy ilyen barlangba? Csak nem írott senki. Hát nem tudjuk meg ezt sajnos. Vagy kíváncsi lettem volna, hogy mi lehetett az. De jó, mert ez egy ilyen chilles videó. Tehát nem az van, hogy minden másodpercben valami jumpscare, meg egy árnyék alak, meg valami fura alak, hanem ez máshogy para. Ez máshogy para. Belegondolok a helyzetébe, hogy azért, hogyha ez tényleg egy valós felvétel, és nincs megjátszva, akkor hát azért beszarnék, na. Ó, szóval egy teherautós csávó. Oké, ezt jó tudni, hogy a csávó az ilyen videókat csinál, hogy beleül a kis teherautójába, azt megy, azt erről videózik, és alapjáraton neki vidám hangvételű videói vannak, viszont ez nem lesz az. És ha egy csatorna, amin általában vidám dolgok vannak, és egyszer csak egy para dolog is történik, azért ott sejtetett, hogy valószínűleg ez nem kamu. Hogyha az egész videó egy ilyen para izékből állna, akkor azt mondom, hogy lehet kamu, de mindegy, nézzük meg. This particular video is a bit more disturbing than the rest. In December 2017, Rody uploaded footage of an incident that took place earlier that year while he was car camping in a parking lot. At around 1:30 a.m., a hooded man started walking around his truck and taking pictures of his license. Most veszem észre, ott volt egy kapucnis ember, aki fotókat készített a rendszámáról. Addig a szöveget néztem, azt ott egy kapucnis csávó. Miért fotózgatja a kocsit? Nem is vette észre, hogy bent ül a csávó. Már sötét volt. Mi volt ez a hang? Jaj! Immediately after the uploader bangs his fist on the inside of the truck, the suspicious man runs away.
Ó, okos, szóval megütögette a kocsit, hogy a csávó hallja, hogy azért van itt valaki, és egyből elfutott a csávó. It's unclear what exactly he planned to do, but based on his behavior, it couldn't have been anything good, and he was probably planning a carjacking. Ó, egy autófeltörés szervezett valószínűleg a csávó, azért fotózgatta körbe, meg hogy tanulmányozta, hogy hogyan lehet betörni. Hát arra nem számított, hogy bent is ül valaki. The uploader was able to get away safely and spend the night elsewhere. Oké, máshol töltötte az éjszakát, tök vidám, happy Gary end. and Amica are a father-daughter duo. Ja, már ez meg másik sztori? Ja, hogy itt nem volt timeline. Oké, ez egy másik sztori lesz. Jerry és Amica. Scotland, who make videos about their travels around Europe in their camper van. The videos are usually pretty wholesome and entertaining. Oké, ez is egy ugyanolyan lesz, mint az előző, hogy általában vidám hangvételű videókat tölt fel a kislányával. In March of 2023 during a trip to Tensmere Forest in North Fife, Scotland. As they were walking through the woods, Amica told her dad she heard voices somewhere near them, and after Hangokat searching for a hallott a while, this is közelükben. what they found. Milyen erdőbe mentek We ezek? just stopped and had a look in these woods. Mi ez? Look at how scary that is. Put the torch on. De He's even more egy kérdésem van. Te miért állnál meg ilyen helyen a lányoddal? Egy olyan erdőben, ami ilyen alak, ezek bábuk, de amin ilyen bábuk vannak. Az ott a létrán van, az ott lent van. falling over. Look Ez at them on the nagyon ladders para. going up the tree. Ugye nem fog mozogni Over egyik there to the se. left. Yeah, there. Keep it there. That is És az weird, egyik isn't it? elkezdene integetni. Beszarnék. In addition to dozens of creepy mannequins dressed up in costumes, they came across some pretty unsettling paintings hanging outside the little cabin in the Szóval érdekes festmények is vannak a I did falakon. some research and found several other channels that featured the strange cabin, but the only information I could find was that the mannequins and paintings were probably sent up there at some point in 2021. Micsoda? 2021-ben küldték ide a festményeket, meg a bábukat? És azóta az így el van hagyatva? It's unknown what exactly the Akkor lehet ez egy ilyen purpose of this szándékos is, but para... whoever set it up clearly went through a lot of trouble to make it as creepy as possible. As Gary Hát and az Amica biztos. make Tehát their aki way ilyet csinál egy erdő közepén, ilyen bábukat, gondolj bele, valaki csak így elmegy ott a sötétbe, ő zseblámpával nézelődik, és benéz mondjuk abba a kis kertbe, azt ilyen alakokat lát. Hát mennyire összeszarhatja once magát? the car starts to approach them from the other side, and Gary starts to get a little freaked out. Fortunately, they were able to make it back to the van without having to cross the car's path. Jó, nem történt semmi probléma, de hát azért, aki ilyet csinál egy erdő közepén, jó, egy pici humora azért van. Remélem azért kamera is van oda szerelve, hogy aki megijed, azt azért fel lehessen venni, értitek? De ja, para egy ilyen hely. Főleg egy erdőbe. Nem mennék ki helyekre. De a kislány is milyen bátor volt. Be se szart, nem is félt. Ennyi, így kell csinálni. Na jó van, egyáltalán ez a videó. Nyilván ez egy kicsit chillesebb videó lett, mint ami megszokott ezen a csatornán. Inkább az atmoszférája volt para a videóknak, meg amik történtek. Főleg az az első, ahol a sátras csávó volt. Vagy a második, a barlangos, nem is tudom. Írjátok a kommentben, hogy ti mit gondoltok ezekről a felvételekről. Kíváncsi vagyok, illetve hogy veletek történt-e már bármilyen para dolog egy erdőben. Írjátok le, kíváncsi vagyok. Na de, köszi szépen, hogy itt voltatok, következő videóban találkozunk, addig is jók lehetek. Szevasztok!